Teknővájók. Volt valaha valahol egy falu. Felvég, alvég, középtájt a templom. Szemben vele a kocsma, mint rendesen. Érkezett oda egyszer egy cigánykaraván. Letáboroztak a falu alatti réten a patakparton. Hónapokig élték ott az ő furcsa életüket. Hangoskodtak, énekeltek, muzsikáltak. Élt közöttük egy csinos, ügyes legény, akinek teknővájó volt a mestersége. Volyakónak hívták, ami illett is rá, hiszen az jókedvűt jelent. Egy nap éppen járta a patak mentét, kiszáradt fűzfát keresett, amiből teknőket, tálakat, mozsarakat, kanalakat, játékokat készíthet. Egyszer csak egy óriás fűzfa mögül elé lépett egy gyönyörű leány. Falubeli volt, Katicának hívták. Egy szempillantás alatt egymásba szerettek. Ezután, amikor csak lehetett, találkozgattak a füzesben. Titokban persze, mert ha kiderül, abból nagy baj lett volna. Egyszer eljött a nap, amikor a cigánytábor szedte a sátorfáját, útnak indult a karaván. Volyakó nélkül, mert Katicával örök hűséget esküdtek egymásnak. Mikor ezt megtudta a lány gazdag, gőgös apja, tombol dühében. Az én házamba be nem hozol egy ilyen semmire való koszos cigányt. Takarodj innen, többé ne is lássalak! Volt a falu végében egy régen elhagyott, rozzant tanya. Azt szépen kijavítgatták. Fabrikált egy kézi szekeret is, amit ketten húztak az asszonnyal, tele a teknővájó portékáival. A faluba nem mehettek, hát mentek a környéken máshova vásározni. Nehezen, de megéltek valahogy. A falubeli kölykök gyakori szórakozása volt, hogy odaóvakodtak a viskóhoz csúfolódni, de Volyakóék ezen csak mosolyogtak. Katica gyermeket várt. Hasa elkezdett gömbölyödni, miközben egyre sápadtabb, gyengébb lett. Végül egy teliholdas éjszakán eljött a szülés ideje. Volyakó szaladt a faluba a bábaasszonyért, aki durva szavakkal elzavarta. Én egy fattyúért meg nem mozdulok. Rohant vissza lélekszakadva, de már későn. Drága kis felesége ott feküdt holtan, keblén egy újszülött fiúcskával. Oda az ő édes Katicája, és mit is kezdjen egyedül egy kisbabával. Ne búsuljon, dádom, csak tegye, amit én mondok. Van ott lejjebb a patakparton egy hatalmas, öreg fűzfa, a törzsén mézcsurok, ahol az ágai a vízbe érnek, egy kicsi forrás fakad. Na, abból a mézből hozzon egy fakanállal, a forrásból egy fapohárral. Na, most édesapám, egy kis teknőt töltsön meg azzal a vízzel, és fürdessen meg benne. Ez is megtörtént, és csodák csodája. A gyermek már a saját lábán lépett ki a teknőből. Szalacsin, mert ezt a nevet kapta, hamar ügyes daliás legényé cseperedett. Közben kitanulta apja mesterségének minden csínyát, bínyát. Amikor a falu népe kijött a templomból, az emberek mentek a kocsmába, a gyermekek pedig le a patakhoz játszani, rettenetes dolog történt. Hirtelen pokoli szél támadt, villámok cikáztak, és leszakadt a mennybolt. Úgy ömlött az eső, mintha az Isten haragja zúdult volna az álszent életű bűnös emberekre.
Mindenki próbálta menteni az életét. Fákra, háztetőkre kapaszkodtak fel, vagy vissza a templomdombra. És akkor mindenen átsüvített egy asszonyi sikoly. A gyermekek! Hol vannak a gyermekek? S mintha még a természet lélegzete is elakadt volna, a szörnyű vihar, amilyen hirtelen jött, úgy el is vonult. De az asszonyok csak sírtak, ríttak. Az emberek némán, megkövült tekintettel néztek a semmibe. Ők ugyan megmenekültek a Jóisten kegyelméből, de mit ér mindez, ha odavesztek a gyermekek? És a nap, ahogy kisütött, különös dolgot látott. Az emberek nem hittek a szemüknek. Csoda történt, csoda történt, suttogták. Amint felocsúttak, ugráltak bele a vízbe, és boldogan ölelték magukhoz halottnak hitt gyermekeiket. Ezután már volt becsülete a teknővájónak, a fiának és a mesterségüknek. Szalacsin is a faluban talált gyönyörű feleséget magának. Az öreg volyakóról meg azt beszélik, már odaállt fűrészeli, baltázza, válja a fát, és készíti az égi teknőket. Azokban gyúrják, dagasztják a bárányfelhőket az angyalok.